Köszöntöm a Lenti Televízió nézőit, önök pénteki adásunkat látják, amit mindjárt magazinműsorunkkal, a Napról Naprával kezdünk, majd megismételjük a szerdai hírmondót. Tartsanak velünk! Napról Napra magazinunkban folytatjuk Egészségóra című sorozatunkat. A ma esti részben Bacsa Andrea és Gyüre Hajnalka gyógytornászok segítségével elsajátíthatják nézőink az otthon végezhető gyógytorna gyakorlatait. Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntöm a televízió nézőit! Az öngyógyító Lenti Kistérség projekt keretében a mai egészségórában segítséget szeretnék nyújtani egy kicsit az otthoni tornához. Először is szeretnék bemutatkozni, Bacsa Józsefné gyógytornász vagyok, a Lenti Rendelőintézetben dolgozom, segítőm és kolléganom Gyüre Hajnalka. Nagyon-nagyon sok mozgásszervi betegséggel küzdő ember él a környékünkön, ez a napi és heti szinten emelkedő betegforgalomból is látszik. Az egyes mozgásszervi betegségekről nem tehetünk, de vannak olyan dolgok, amiből viszont tehetünk, és ebben szeretnék segítséget nyújtani, hogy minél kevesebben szenvedjenek olyan betegségben, ami az életüket megkeseríti és a mindennapjaikban korlátozottsághoz vezet. Az emberi test arra lett kitalálva, és arra születtünk, hogy mozogjunk. Nem tartó, hanem mozgató rendszerünk van. Ezért nagyon szeretném, hogyha mindenki minden nap gyakorolná azokat a mozgásokat, amiket mi most bemutatunk önöknek. Ahhoz, hogy megfelelőképpen tudjanak mozogni, egy kicsit meg kell ismerni a saját testüket, a mozgásokat, a helyes mozgásirányokat, és azokat az izmokat, amelyek a mozgásokat végzik. Kezdjük el egy kis anatómiai áttekintéssel. Ugye a testünk az a fejünk tetejétől a talpunkig tart. Az első legnagyobb testtájunk az a fejünk. A fejünket egész nap tartja a nyakunk. A nyakunk már a gerincünknek a része. A nyaki szakaszunkon 7 darab nyakcsigolya található. Elfordítom egy kicsit, akkor önök jobban lássák. Ez a 7 darab nyakcsigolya, ez egy ívet alkot. Ez az ív egy kicsit homorú. Az első nyakcsigolya és a második nyakcsigolya egy speciális kis képződménnyel kötődik egymáshoz, a többi nyakcsigolya között pedig porckorong található. Ezek a porckorongok biztosítják azt, hogy a nyakunk rugalmasan mozoghasson, és a két csigolya ne koccanjon egymáshoz. A nyakunk sok mozgásra képes. A nyaki szakaszon található egy hajlítás, előrehajlásnak nevezzük, aztán egy hátrahajlítás, középre. El tudjuk fordítani a nyakunkat, a fejünket, ugye a nyakunk segítségével jobbra. Szinte, aki nagyon rugalmas, az állát a vállához tudja érinteni. Aztán el tudjuk fordítani a fejünket, a vállövet nem mozdítjuk bele, balra és vissza középre. Aztán következik a hajlítás. A hajlításnál mindig nagyon figyeljünk oda, hogy a fülünk szinte a vállunkhoz érjen, jobbra hajlításról beszélünk. Ilyenkor a bal váll maradjon lent, ne húzzuk fel, aztán vissza középre. Aztán el tudjuk hajlítani a fejünket balra, ilyenkor figyeljünk oda, hogy a jobb vállat ne húzzuk fel, aztán vissza középre. Van egy olyan mozgásunk a nyakunkban, amikor egy picit előre toljuk a fejünket, ilyenkor egy picit elcsúsztatjuk egymáson a csigolyákat, megnyújtjuk ezzel a nyakizmokat, és vissza. Ezt még egyszer megmutatjuk, előre, és vissza. Biztos mindenki szokta tornáztatni a nyakát, de más módszerekkel, ugye fejkörzéseket szoktunk végezni. Ez azért nem jó, mert szédüléshez vezethet. Ezeket a gyakorlatokat tudjuk kombinálni. A fejkörzés helyett inkább ajánljuk, hogy lenézzünk a jobb lábunk mellé, egy félkör ívben pedig felnézünk a bal felső sarokba, aztán lenézünk a bal lábunk mellé, és felnézünk a jobb felső sarokba, és középre.
Mindig a vállgyakorlatoknál figyeljünk oda, ne támasszuk meg a hátunkat, próbáljunk egyenesen ülni, a vállövet tartsuk teljesen lazán, és csak a nyakunkkal dolgozunk. Tehát ha előre hajtjuk a fejünket, akkor ne hajoljunk előre hozzá, hanem maradjon a hátunk egyenes. Kombinált gyakorlat még az is, hogyha előre hajtjuk a fejünket, vagy előre toljuk az állunkat, és innen hajtjuk le a fejünket, aztán hátra húzzuk az állat, és így emeljük fel a fejet, újra előre toljuk az állat, lehajtjuk a fejünket, hátra húzzuk az állat, és felemeljük a fejünket. A nyújtózás nagyon fontos, fejtetővel tudunk nyújtózni. Régen az öreg nénik tudták vinni a kosarat a fejükön, tolták felfelé, de a két vállat pedig inkább egy picit lefelé engedjük, próbáljuk nyújtani a nyakunkat, és lazítunk, nyújtunk, lazítunk, nyújtunk, lazítunk, nyújtunk, és lazítunk. Ezzel a gyakorlattal a két csigóját eltávolítjuk egymástól, és helyet adunk a porckorongoknak. A nyaki szakaszon nagyon jól esik a masszázs, biztos, hogy mindenki élvezi, amikor a nap végén a párja egy kicsit átmasszírozza a vállab izmait, ez egy kicsit a feszültséget is levezeti, ugyanis ezeket az izmokat, amikor megijedünk, vagy dolgozunk, vagy nagyon koncentrálunk, akkor megfeszítjük, felhúzzuk a vállakat, megrövidítjük a nyakunkat, és a mellkasunkat is összehúzzuk. Jó, most lazítsd el magad. Aki számítógép előtt dolgozik, szinte egész nap környezet testtartásban dolgozik, a mellizmok teljesen beszűkülnek, és itt a lapocka izmok pedig teljesen elnyúlnak. Próbáljuk a testtartásra vigyázni, és a vállövet egy picit hátrahúzva ülni, túlzottan ne feszítsük, és a nyakunkat egyenesen tartani. Ha lehet, akkor támasszuk meg a hátunkat és a derekunkat is az ülésnél. Akkor most térjünk rá egy következő nagy testájra, ez a vállövünk. Az előbb már említettem, hogy a vállöv izmai a stressz izmok, ugye, amikor megijedünk vagy koncentrálunk, akkor összehúzzuk őket. A vállöv, a kulcsont és a lapocka által határolt terület, ebben mozgás. Fel tudjuk húzni a vállakat, és leengedjük. Felhúzzuk a vállakat, leengedjük, felhúzzuk, leengedjük, felhúzzuk, és leengedjük. Nagyon fontos, hogy hátra tudjuk húzni a vállainkat, megnyújtjuk ezzel a mellizmokat, zárjuk a lapockákat, a lapocka záróizmokat, és egy picit a felső háti szakasz izmait megfeszítjük, és elengedjük. Testtartásunk egyik nagyon fontos eleme, hogy egy picit hátra tudjuk húzni a vállat, de amikor gyakorolunk, akkor nagyon húzzuk hátra, és ellazítjuk. Hátra húzzuk, és ellazítjuk. Az a tapasztalatunk, hogy nagyon-nagyon sok ember nem tudja már hátrahúzni a vállát, amikor például majd gerinctornánál meglátják, hogy hanyat fekszünk, és le kell szorítani a két vállat, az nagy nehézségbe ütközik. A vállal következő gyakorlata, hogy felhúzzuk a két vállat, aztán lefelé nyújtózkodunk, nem csak addig, ameddig kényelmes, hanem mintha le akarnánk még nyúlni a padlóra. Felhúzzuk a vállakat, aztán nyújtózunk lefelé, felhúzzuk a vállakat, és lefelé nyújtózunk. Még egyszer. Felhúzzuk a vállakat, lefelé nyújtózunk. Aztán ez mehet váltva lazán, egyiket fel, másikat le, és lazán húzogatjuk a vállunkat. Ugye látszik, hogy átmozdulnak, szépen megmozdulnak ezek a vállövizmok. Jó, kombinált gyakorlatként vállövköröket rajzolunk, a lapockánk csúszik a hátunkon, lazán, aztán előre is rajzoljuk a köröket, körzünk, még, és lazítunk. Egy picit a válltornával kombinálva megemeljük körülbelül vállmagasságig a két kart, és toljuk előre egyik kart, másikat. Most is a lapockát csúsztatjuk a hátunkon, próbáljuk egy kicsit az egész nap rárakodott feszültséget kimozgatni, mind a kettővel is nyújtózhatunk, eltávolítjuk a lapockákat, hátrahúzzuk, zárjuk, előre toljuk, hátrahúzzuk, még egyszer előre toljuk, hátra és leengedjük. A gyakorlatokat olyan 5-6 alkalommal, 5-6-szor megismételjük, és így folytatjuk, térjünk át a következő gyakorlatra. A vállökben nincsen több mozgás. Térjünk rá a vállizületre.
Két vállizületünk van, a vállizület alkotója, a lapockacsontunk egy része és a felkarcsontunknak a felső része. Egy nagyon-nagyon szabad ízület, 360 fokos mozgásra képes ez az ízület. Ebből az egyik nagyon fontos mozgás, a testünk mellett a karunk, a hüvelykujjunk előre néz, és felemeljük a kart nyújtva egészen a fülünk mellé. Innen le tudjuk tenni a kart vissza ugyanezen a félkörében a testünk mellé. Ez egy 180 fokos úgynevezett vállhajlítás. Aztán hátra tudjuk nyújtani a kart egyenesen a testünk mögé, mellett, nem úgy teljesen mögé, mert az már forgatás. Ezt feszítésnek hívjuk. Innen újra fel tudjuk vinni teljesen, és hátra, és lazítunk. Tudjuk a kart távolítani a testünktől, ez a vállban egy távolítás. Ezt 90 fokig tudjuk, innen tudjuk fordítani egészen a felkart a fül mellé. Ez is így egy 180 fokos mozdulat lesz. Azért mondom el a fokértékeket, mert mindenki érzi, hogy jaj, nem érem el a felső polcot a szekrénybe, vagy nem tudom levenni a bogarat, és azért, mert ezek a fokértékek beszűkülnek. A vállizületünk, mivel egy dömbölyű fejjel rendelkezik, forogni képes. A vállizület forgása, beforgatás, kiforgatás, ugyanezt a test mellett is meg tudjuk próbálni, kifordítjuk a vállizületet, befordítjuk. Nagyon gyakori a vállizület forgatóköpenyének a sérülése, nagyon sok olyan beteget látunk el konzervatívan, akiket nem operálnak, de egyre több, akit meg kell operálni. Jó, aztán vannak olyan mozgások, amit harán síkban, vízszintes síkban tudunk mozgatni, vagy végrehajtani. Van a vállnak a horizontális hajlítása és a horizontális nyújtása. Ehhez kell egy kis izomerő, hogy a saját karsúlyát meg tudjuk tartani. Ha erősíteni akarjuk, akkor pedig súlyt is veszünk a kezünkben. Most néhány otthon is könnyen elvégezhető vállgyakorlatot mutatok. Először is mindenkinek van otthon egy seprűnyele, vagy egy vékonyabb sodrófája, amit megfogunk. Húzzuk a mellkasunkhoz a botot, és felnyújtózunk vele a magasba. Visszahúzzuk. Az előbb említett fokértékek miatt próbáljuk a felkart teljesen a fülünk mellé vinni, és vissza. Felnyújtózunk, vissza. Felnyújtózunk, onnan tegyük a tarkónkra a botot, tarkóról felnyújtjuk, tarkóra tesszük, felnyújtjuk. Itt a bemutatás kedvéért csak párszor ismételjük meg, otthon azért legalább 5-ször. Előre köröket rajzolunk, mintha egy nagy kerekes utat hajtanánk. Körzünk, körzünk, visszafelé is rajzoljuk a köröket. Körzünk, körzünk, még egy kört rajzolunk, jó nagyot nyújtózunk felfelé, meg még hátra is húzzuk, és letesszük azt fölünkbe. Elvisszük a botot a hátunk mögé, mindkét kezünkben hátul alulról megfogjuk, kinyújtjuk a kart, egyenes a törzs, és nyújtott karral a törzs mögé emeljük. Ugye, hogyha valaki nem tudja az előbb említett vállövét hátra húzni, akkor nem tudja rendesen hátra nyújtani a karját, és lazítunk. Ez a mozdulat például nagyon fontos az öltözködésben, amikor egy kabátba bebújunk. Jó? A botot felhúzzuk a hátunk közepéig. Itt a vállat ugye beforgattuk, és így tudjuk a botot felhúzni a lapocka alsó csücskéig. Lefelé nyújtózunk, még egyszer, felhúzzuk, lefelé. Széthúzzuk a kezünket a boton egészen a végéig, és egyenes a törzs, áthintáztatjuk jobbra, balra. Amikor az egyik vállunk beteg, és nem úgy működik, mint a másik, akkor tudunk segíteni neki ezzel a bottal, egy picit feltoljuk vele egyik, másik oldalra, egy pici segítséget ad. Jól van. Előre visszük a botot magunk elé, szintén segítség a beteg vállnak, a bot két végét fogjuk, előre nyújtjuk a mellkas elé, és függőleges helyzetben egyik vége a tér között, másik a plafon felé, figyelünk a nyújtott karra, aztán cserélünk, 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 cserélünk. Jó. Evező mozdulatot is végezhetünk, picit összehúzzuk a kezünket a boton vállszélességig, és mintha egy csónakba ülnénk. Evezünk egyik oldal, másik oldal, evezünk, evezünk. Még egy kicsit. Ez már egy komplexebb mozgás. Nyáron lehet gyakorolni. Jól
és letesszük. Biztos, hogy mindenkinél van egy labda otthon. Adok egy labdát. Mellkasod előtt a labdát nyomd össze, légy szíves a két tenyereddel. A vállövet ne húzzuk fel, próbáljuk most csak a mellizmokat tornáztatni. A mellizom nagyon fontos a kar emelésénél és a megtartásánál. Jó, kicsit nehezítünk a gyakorlaton, előre toljuk a labdát, és így nyomjuk össze, nyomjuk, szorítjuk, nyújtott kézzel mindig nehezebb. Jó, visszahúzod a mellkasodhoz, és akkor azt a hajlítást gyakoroljuk, ami olyan szépen fölmegy 180 fokig, és vissza a mellkashoz. Felnyújtózunk magasra, vissza, nyújtózunk, és ahhoz, hogy a forgatások ugye ne szűküljenek be, tarkóra tesszük a labdát, a könyököket hátra húzzuk, zár a kocka, előre visszük, hátra húzzuk, előre visszük, hátra húzzuk, előre, még egyszer hátra, felnyújtózunk a magasba, nagyot nyújtunk, és letesszük. Ugye nagyon fontos, hogy el tudjunk nyúlni a hátunk mögé, és hátul a tarkunkat, a nyakunkat is meg tudjuk mosni. Ebben segítséget nyújt a következő gyakorlat, a jobb kezünkkel a labdát elvisszük a hátunk mögé, ott átadjuk a bal kezünkbe, mindkét kart felvisszük a fejünk fölé, ott visszaadjuk jobb kézbe, és így folyamatosan hátul, fönt. Itt is vigyázunk arra, hogy a törzs végig egyenes legyen, csak a vállunkból dolgozunk, hátra, fönt. Hagyjuk a hátunk mögött a labdát, szintén egyenes a törzs, mint az előbb a bottal, most a labdával nyújtózunk hátra, lazítunk, hátra nyújtózunk, lazítunk. Egyenes törzs mellett lassan felburítjuk a labdát a hátunk közepéig, lefelé nyújtózunk, felburítjuk, lefelé, még egyszer felburítjuk, lefelé, előre visszük a labdát. Lazításképpen egy kicsit labdázhatunk, feldobjuk a labdát, utána nyúlunk. Vannak olyan mozdulatok, amelyek egyes betegségekben csak valamilyen hirtelen inger hatására kivitelezhetők. Például ilyen egy labda eldobása, mert reflexzerűen nyúlunk utána, két kézzel, még egy ilyen. Jó, és letesszük a labdát, jól van. Aztán minden eszköz nélkül is tudjuk dolgoztatni a vállat. Ahhoz, hogy a saját vállunkat meg tudjuk tartani, ezért nagyon fontos az izmok erősítése. Nem kell hozzá először semmilyen súlyzó. A későbbiekben, hogyha még jobban erősödni akarunk, akkor egy fél kilós súlyt a csuklókra teszünk, vagy megfogjuk a kis fél literes üveget a kezünkbe, és azzal dolgozunk. Tegyük vára mindkét kezünket. Onnan felnyújtózunk a magasba, vissza vállra, felnyújtózunk, vissza. Most nyújtózunk oldalra, és vissza. Ilyenkor a felkarunk az marad vízszintesben, csak a könyökünk mozog. És előre nyújtjuk a két kezünket, tenyeret mutatjuk előre, vissza vállra, előre, vissza, előre, vissza, leengedjük a kart, oldalra emeljük, nyújtva a két kart. Nagyon fontos, hogy meg tudjuk tartani. Ha egészséges a forgatóköpeny, és van egy kis izmunk, amit úgy hívunk, hogy delta, akkor biztos, hogy meg tudjuk tartani, sőt, tudjuk a vízszintesben mozgatni. Az előbb, amikor megmutattam a vállmozgásokat, akkor mondtam, hogy ez egy ilyen vízszintes helyzetű hajlítás és nyújtás a vállizületben. Előre, hátra. Ugye ehhez már kell, fárad a kezed? Kicsit. Előre, és leengedjük. Jó lazításképpen egyik kezünket felemeljük, másikat leengedjük, és cserélgetjük. Jól meghúzzuk a test mellett egyiket előre, másikat hátra. Még csere, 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 és lazítunk, lerázogatjuk a kart. Jó, és akkor áttérünk a könyökízületre. Az előbb már a váltornában voltak olyan gyakorlatok, amiben voltak könyökgyakorlatok is. A könyökízületünk képes hajlítani, nyújtani, nagyon fontos a teljes nyújtás és a teljes hajlítás. Meg tudjuk fogni a tenyerünkkel a vállunkat, az ujjainkkal, és hozzá tudjuk érinteni csak a kis ujjunkat. Ez két külön hajlító izom végzi. A nyújtás viszont itt hátul egy nagy izom, úgyis mindenki tudja, hogy úgy hívják, hogy triceps. Aztán van egy kis forgatás a könyökbe, az alkat forgatását végzi a könyök, ezt tudjuk forgatni. Ugye amikor csinálunk egy olyan mozdulatot, hogy behajlítjuk a könyököt és a tenyeret nyújtjuk előre, akkor ebbe bent van minden. Ezt lehet gyakorolni. Nagyon figyelünk rá, hogy mindig ki tudjuk nyújtani a kezünket. Jó? Na még egyet. Jó, és letesszük.
Most következne a kéz, de azt majd asztalnál gyakoroljuk, hanem most lefekszünk a szőnyegre, mert a következő az a gerinctorna lesz. Annyit elmondanék, hogy a nyaki szakasz alatt található a gerincoszlopunkon a háti szakasz. A háti szakasz 12 csigolyából áll. A 12 csigolya egy pici tomború ívet alkot, a 12 csigolya mindegyikéhez tartozik egy pár borda. Ez a pár borda, pontosan 24 darab, alkotja a mellkasunknak a kosarát. Hogyha a gerincünk beteg, akkor általában a borda is valamilyen irányba deformálódik, hogyha a gerinc oszlopban a csigolyák összenőnek egymással, akkor a bordák szabad mozgását megakadályozza, és maga a borda kosár rabságba ejti a tüdőt, és a légzés, a mellkas kitérés maga úgymond megszűnik. Néhány centi is lehet normális körülmények között, hogyha megmérjük teljes kilégzésben a mellkasunknak a körfogatát, akkor az olyan, és a teljes belégzést utána olyan akár 10 centi is lehet az eltérés, most az 1-2 centire tud csökkenni, és ez már bizony fulladásos érzést okoz. A háti szakasz után következik az ágyéki szakasz, itt még vannak mozgó csigolyák, 5 darab mozgó csigolyánk van. Amikor olvassuk a zárójelentésen vagy a röntgenen, hogy L1, L2, na ez jelöli a lumbális, vagy derékszakaszt, ez 5 darab csigolyából áll, egy enyhe humorú ívet alkot. Aztán következik a keresztcsont, ami összenőtt csigolyákból áll, ebben már nincs mozgás, csak tartó funkciója van, lejjebb pedig ugye a farokcsont, ami nagyon sérülékeny, nagyon vigyázni kell a fenékreesésnél, mert letörhet, lepattalhat, vagy begyulladhat az esés következtében. Akkor most lefekszünk a szőnyegre. A gerinctornához mindig válasszunk ki egy viszonylag kemény alapot, ha lehet, akkor a padlóra fektessünk egy polifomot, vagy egy takarót, vagy egy plédet, és mindig ott tornázunk. Általában a gerinctornát hanyat fekve kezdjük. Mindig kezdjük egy nyújtózással, felemeljük a kart, veszünk egy jó mély levegőt mindig orron keresztül, lehozzuk a karokat, és a szánkon keresztül kifújjuk. Jó, csinálj csak egy gyakorlatot többször. Ugye az orron vesszük a levegőt, mert párás meleg levegő kerül le az alsóbb légutakba, mert keveredik az orr melléküregekben tárolt levegővel. A nyújtózás lényege pedig az, hogy egy kicsit az előbb beszélt bordakosarat ugye megnyújtjuk, és a gerincoszlopban a csigolyákat is eltávolítjuk egymástól, és felkészítjük a mozgatásra. Jól van. Húzd fel talpra a lábaidat, tedd be a talpod alá a két kezed. Szorítsd le a két könyöket, zárd össze a lapockákat, és emeld ki a mellkasod. Egy kis homorítást csinálunk ugye a felső háti szakaszon. Az előbb mondtam, hogy aki nem tudja hátrahúzni a vállait, nem tudja kiemelni a mellkasát. Egy picit zárjuk össze a lapockát, és lazítunk. Leszorítjuk, jól kiemeljük, és lazítunk. Csináld egy párszor a gyakorlatot. Egész nap ülő munkát végzünk meg, ez nagyon jó, mert ugye az előre görnyedés ellen mozgása pont az, amit most csinálunk. Jó, és lazítunk. A derekunkban lévő fokozott homorítás, az állás, az álló munka, az ülő munkánál egyaránt van. A derekat leszorítjuk a szőnyegbe, egy picit a medencét ugye hátra billentjük, annyira szorítsuk le mindig a derekat, hogy érezzük, hogy ott van a szőnyeg a derekunk alatt, és ne tudjuk becsúsztatni a kezet oda már, és lazítunk. Leszorítjuk, és lazítunk. Leszorítjuk. Nagyon-nagyon sok embernek nem megy már le a dereka a szőnyegig, és lazítunk. Jó. A felső szakaszon, a háti szakaszon, a 12 darab csigolyában még van forgás. Az alsó 5 csigolya már nem tud egymáson forogni, ott csak hajlítás van előre-hátra, és oldalra hajlítás van. Most forgásokat fogunk végezni. Fix medence mellett a felső testet. A bal kezünket átvisszük a jobb kezünkbe, a medencét és a térdeket ugye hagyjuk, és csavarjuk a törzsünket. És vissza, a légzés mindig ilyenkor a belégzés, mert tágul a mellkas, jobb kezed a balba, most kifújod a levegő, és vissza, mindig maradjon lent a medence, balt a jobbba, és vissza, jobbat a balba, és vissza, balt a jobbba, és vissza, jobbat a balba, és vissza. Jó, ez a felső szakasznak a forgása. Lábakat egy picit feljebb húzzuk, a sarkakat a popsihoz, eldöntjük jobbra a két térdet. Segíthetünk azzal, hogy lefelé fordítjuk a tenyereket, támaszkodunk, és most a háti szakasz alsó, vagy a hátunk alsó szakaszát fordítjuk. Aztán átdöntjük balra a térdeket. Jó, ez kényelmes, jól esik. Másik oldalra, másik oldalra, másik oldalra. Még egyet fordítunk.
és vissza. Ezt egy picit fokozhatjuk azzal, hogy felhúzzuk hashoz a két térdet, és most így döntjük ki oldalra a térdeket. Kihasználjuk a medence és a lábak súlyát a forgáshoz. Másik oldalra döntjük, kicsit ropogunk, másik oldalra döntjük, másik oldalra döntjük, és középen megállunk és letesszük. A gerincoszlopunk tartásához elengedhetetlen az erős hasizom. Néhány hasizom gyakorlatot. Ugye a közismert gyakorlat az nem más, mint egy felülés. Na most a felülést meg lehet csinálni, de csak félig, azért, hogy a derekunkat kiméljük. Lassan megemeljük a fejet, vállat, a fejet nem hajtjuk előre, mindig annyira hajtjuk, hogy az öklünk odaférjen az áll és a mellkas közé, elérjük a térdeket, tartjuk egy picit, és visszafekszünk, picit remegünk. Emelkedünk lassan, és vissza. Ugye ez az egyenes hasizom, aztán mindkét kezünket a jobb combra tesszük, és lassan kifordulva a jobb térd mellé nyújtózunk, ez a ferde hasizom, és vissza. Most a bal combra ide nyújtózunk fel, vissza, jobbra fel, kollégám is elfáradt ma, vissza, balra fel, és vissza. Tehát felülés helyett ezeket a félfelülő gyakorlatokat csináljuk inkább. Jó, de jobban szeretem én az alulról indított hasizom gyakorlatokat. Ez azt jelenti, hogy a lábaink súlyát, az alsó végtagok súlyát használjuk ki, ez lesz a súly, amivel most a hasizmot edzünk. Mindkét térdet egyszerre felhúzzuk, az előbbi derékleszorítást elérjük, és vissza letesszük talpra a lábakat. Felhúzzuk, talpra tesszük. Megint lehet ferdehasizmot gyakoroltatni, jobbra tesszük, hashoz, balra, hashoz, jobbra, hashoz, balra, hashoz és középen letesszük. Jobb térdet felhúzzuk a hasunkhoz, bal lábat a föld fölé nyújtjuk néhány centire, a lábfejet mindig egy picit magunk felé húzzuk, és úgy cserélgetjük a végtagokat. Ha én most ide benyúlnék a derekuk alá, akkor mindenkinek a dereka oda simul a földhöz, keményen megfeszül a hasizom, és cserélgetjük. Jó, ezt fokozhatjuk azzal, nyújtsd ki mindkét lábad, hogy a jobb lábat nyújtva megemeled, a bal lent marad, vagy a földről emeled, vagy a föld fölött ollózol, cserélgeted. Csak akkor csináljuk ezt a gyakorlatot, ha le tudjuk szorítani a derekat. Ha nem tudjuk leszorítani, akkor vagy alkart támaszva, vagy inkább csak az előző gyakorlatot csináljuk. Jó, és letesszük. Talpra húzzuk a lábakat, itt is nagyon fontos a nyújtózás, ellenirányú nyújtózás, jobb karral, bal lábbal, jobb kézzel és a bal sarokkal nyújtózunk, csere, bal kar, jobb sarok, csere, jobb kar, bal sarok, csere, bal kar, jobb sarok, letesszük a karokat és elfordulunk a jobb oldalunkra. Én csak most jobb oldalt mutatom a gyakorlatokat, egyébként mindkét oldalon jó lesz, hogyha megcsinálják. Jó, az oldalt fekvésnél mindig úgy feküdjünk le a szőnyegre, hogy az alullévő kezünket, most itt a jobb kezet betesszük a fejünk alá, a hátunk egyenes, tehát ha egy fal mellett feküdnénk, akkor a tarkunk, a lapockánk és a keresztcsontunk hozzáérne a falhoz. Picit felhúzzuk a térdeinket azért, hogy a derekünk is kiegyenesedjen. A felülévő bal karral átnyújtózunk a törzs folytatásában a fejünk fölé, a lábbal pedig lefelé szintén a törzs folytatásában, egy picit a lábfejet felhúzva sarokkal. Egy jó nagyot nyújtózunk, mintha húzna bennünket valaki, aztán a hasunk előtt összeérintjük a könyököt, térdet. Nagyot nyújtózunk, érint a könyöktérd. Nagyot nyújtózunk, érintjük, még egyszer. Nagyot nyújtózunk, érintjük, letesszük a lábat a másikra hajlítva, a kezünket pedig tarkóra tehetjük, vagy előre nyújthatjuk, most tarkóra tett kézzel mutatjuk. Lassan kifordulunk hátra. Itt nyomom a hajni medencét azért, hogy ne boruljon fel, hogy csak a háti szakaszt fordítsuk, ne boruljunk fel, így csak a gerincünkből dolgozunk, és visszafordulunk. Aki nagyon rugalmas, hátul is le tudja koppantani a könyökét, aztán elől is le tudja. Hátra kifordulunk, előre, még egyszer. Hátra, előre, még egyszer. Hátra, és elől letámaszkodunk magunk elé. Az alsó gerinc szakaszban van hajlítás, ezt mondtam, tudjuk gyakorolni a térd felhúzásával. Addig húzzuk, hogy hátra domborodjon a derekunk, majd lassan hátra nyújtjuk a lábat a törzs mögé, picit homorítjuk a derekat, hashoz felhúzzuk, hátra, hashoz felhúzzuk, hátra, még egyszer felhúzzuk, hátra, és letesszük a másikra, hajlítva. A
Aki nagyon rugalmas, talpóra teszi kezét, összegömbölyödik, két térde homloka összeér, akinek nem, az csak a két tér, két könyök, és vissza, kiegyenesedünk. Jó picit pihenjél, addig elmondom, hogy ezeket a gyakorlatokat azok a kedves nézők ne csinálják végig, akiknek csontritkulása van, előrehajlásos gyakorlatokat és kifordulást, csak gyenge csontritkulás, csontvesztés esetén szabad csinálni, akinek erősebb csontritkulása van, annak egy speciális csontritkulásos tornában kell részt vennie. Akinek gerincsérve van, az első óvatos szakasz után már minden gyakorlatot végezhet, mert vissza kell hozni azokat a mozgásokat, amiket a betegséggel elveszített. És megerősítjük a hátizmunkat, hasra fordulunk. Hason fekve a homlokunkat támasszuk le a földre azért, hogy a nyaki szakasz kiegyenesedjen. Akinek nagyon nagy a lordózisa, ez a homorítás, az tegyen a focia alá egy picike párnát, csak egy olyan, mint az én két kezem ilyen vastagot, és ezzel egy picit ellensúlyozza ezt a lordózist. Jó, tarkóra tesszük a két kezünket. Felemeljük a két könyököt, összezárjuk a lapockát, fejet, törzset. Ugye megfeszülnek a hátizmok, és meg tudjuk emelni a törzsünket, és vissza. Megemelkedünk, megtartjuk magunkat, kicsit elhajlunk jobbra-balra, föld fölött. Itt a törzs súlyát a hátizmok tartják, és közben még dolgoznak is, mert tudják hajlítani jobbra-balra a törzset. Középen megállsz, és leteszed a földre. Nyújtsd ki a két karod oldalra, és így emelkedjél fel. Két kar, fej, törzs, és vissza. Felemelkedünk, és vissza. Felemelkedünk, megtartjuk egy picit a törzset, előre nyújtjuk a karokat, oldalra, előre, oldalra, elő letesszük, és a fejet is a földre támasztjuk. Megemeljük a jobb kar bal lábat nyújtva úgy, hogy a fejünk a földön marad, és letesszük. Bal kar, jobb láb emel, letesszük. Jobb kar, bal láb, letesszük. Bal kar, jobb láb, letesszük. Jobb kar, bal láb, le még egyszer a bal kar, jobb láb, emel, letesszük. Aki nagyon rugalmas, fiatal és erős, az mindkét karját megemeli egyszerre, és le, emelkedünk föl, le még egyszer, emelkedünk, és le. Ezek csak alapgyakorlatok, ezeket lehet kombinálni súlyzóval, labdával, bottal, ki mivel szeretnék, és feltámaszkodunk 4 kézláb helyzetre, fogja. Előre nyújtjuk a két kezünket. Jó. Egyet kúszunk, lemegyünk kúszó helyzetbe, egy picit megnyújtjuk a vállizmokat, egy picit megnyújtjuk a gerincoszlopunkat, fejet nem hajtjuk nagyon hátra, és próbálunk minél mélyebbre nyújtózni. Az alkar nem ér le, csak a tenyerünk ér le, és a térdünk. Egy nagyot nyújtottunk, és feltámaszkodunk 4 kézlábra. És hajlítjuk a gerincoszlopunkat, behúzzuk a popsinkat, behúzzuk a fejünket, és összegömbölyödünk. Aztán homorítunk. 24 darab mozgó csigolyánk van, ezzel a gyakorlattal, ha lehet, akkor mind a 24-et meg tudjuk mozgatni. Aki ilyen szép ívbe össze tud gömbölyödni, annak biztos, hogy mind mozog. Homorítunk, és középen megállunk. Jobb karral, bal lábbal megnyújtózunk a levegőben. Ez egyensúly és hátizom gyakorlat is egyben, és letesszük. Bal kar, jobb láb, letesszük. Jobb kar, bal láb, letesszük. Bal kar, jobb láb, és letesszük. A jobb térdet behúzzuk a bal könyökünk irányába, ugye mert korát nyújtottunk a derekaron, még húzd egy kicsit beljebb, úgy van, aztán hátra nyújtjuk magasan a lábat. Ennél a gyakorlatnál figyeljünk oda, hogy ne forduljon ki a csípő, tehát ne így csináljuk a gyakorlatot, hanem maradjon a csípő egyenesen. Hashoz húzzuk, hátra, hashoz, hátra, és letesszük. Jöjjön a másik. Hashoz, hátra, hashoz, hátra, még egyszer, hashoz, hátra, és letesszük. Az alsó gerincszakaszunkban oldalra hajlítás is van. Ha a fenekünket billentjük picit jobbra, picit balra, akkor nem csinálunk más, mint elhajlítjuk az alsó gerincszakaszt jobbra, balra, megállunk. Jobb lábunkat nyújtsuk hátra a törzs folytatásába, lábadat leteszed a földre, elcsúsztatjuk a lábat jobbra, megnézzük a jobb váll fölött, hogy hol a lábunk. Aztán a jobb lábat keresztezzük nyújtva a bal fölött, és utána kutucskálunk jobbra, balra, és leteheted. Jöjjön a másik lábad, balra, jobbra, balra, jobbra, jaj,
Jól van. Egy utolsó gerincgyakorlat, feltérdelünk egyenesen, és mindkét karral felnyújtózunk magasba, egy nagyot nyújtózunk, innen tarkóra tesszük a két kezünket. Ugye a dőlés és a hajlás között az a különbség, míg hajlásnál teljes egészében meghajlítjuk a gerincoszlopot, addig, és nyúlnak a hátizmok, addig dőlésnél feszülnek a hátizmok, teljesen egyenes a hát, lapos egyenes a hát, és a hátizmok keményen tartják a törzs súlyát. És vissza, dőlünk előre, ugye csípőből dőlünk, nem a gerincünk hajlik, vissza. Dőlünk, innen magasba nyújtózhatunk, vissza, magasba, vissza, még egyet, vissza, és fölegyenesedünk, leengedjük a kart magunk mellé, és egészségedre a gerinctornán. Jó, akkor csípő és tértornával folytatjuk. A csípőizületünk az a medencecsontunk és a combcsontunk találkozásából adódik. A combcsont feje és a medencecsont vápája alkotja a csípőizületet. Ez szintén egy gömbizület, nagyon nagy mozgásra képes. Vele született csípőbetegségek után nagyon gyakori, hogy a csípőizület elkopik, és 50-60 éves korban már olyan súlyos csípőfájdalmak jelentkeznek, melynek megoldására sajnos csak a csípőprotézis beültetés ad segítséget. Hát ezt azért lehet egy kicsit eltolni, hogyha elkezdődik a fájdalom, akkor ortopéd orvos vizsgálata alapján lehet porcipítőket szedni, illetve nagyon fontos a mozgatás, hogy a jó vérellátását és a mozgásait megőrizzük a csípőizületnek. A csípőizületben is nagyon sok mozgás van, abból adódik, mert ugye gömbizület. Nagyon-nagyon sok izom, a farizom, a csípőizmok, a combizmok, azok, amik mozgatják ugye a csípőizületünket. A csípőtornát azt mindig hanyatfekve kezdjük, hogy tudjuk teljesen kinyújtani a lábunkat. Nagyon fontos, hogy az ágyékunk párhuzamos legyen a talajjal, és teljesen ki tudjuk nyújtani, leérjen a térdünk, és lent maradjon a derekünk is a földön. Mert hogyha elindul a csípőbetegség, akkor az a leggyakoribb hiba, hogy a derekát leszorítja ugyan, de a térde behajlik. Ha pedig leszorítja a derekát, akkor pedig megemelkedik a dereka. Ez abból adódik, hogy itt a csípőben kialakul egy hajlított, feszes tartás, egy úgynevezett kontraktúra, és ugye ezt kellene oldani. Addig, amíg a derekát és a térdét is le tudja szorítani, addig nincs olyan nagy probléma a mozgásokkal. Na most kezdjük el a mozgásokat, először néhány popsi szorítással, szorít-lazít, hogy a fenékizmokat fel tudjuk készíteni a mozgásra. Megfelelő erőt kell, hogy adjunk a farizmoknak, tehát az állás és a járás nagyon fontos tényezője a fenékizmunk, pláne amikor egy lábon állunk, ugye amikor lendül a másik lábunk, akkor csak az egyik lábat terheljük. Szorítsuk le a térdeket, picit a combokat megfeszítjük. Jó, felhúzzuk talpra mind a kettő lábunkat, itt már egy csípőhajlítást végeztünk, és innen megemeljük a medencét. Szintén fenékizomgyakorlat, combizomgyakorlat kombinálva emeljük és letesszük. Térdizületünk is részt vesz a mozgásban, ugye maga a combizom, az térdnyújtó és csípőhajlító egyben. Jól van. Nagyon fontos, hogy innen tovább tudjuk húzni, ezt egy elég pici izom végzi, amit csípőhajlító izomnak nevezünk, plusz hozzá még a combizom. Nagyon fontos, hogy fel tudjuk húzni, de nem csak hajlításból, hanem akár nyújtásból is fel tudjuk húzni a lábunkat, egészen a hasunkra tudjuk fektetni a combot. Nullától olyan 130 fokig megy ez a mozgás körülbelül. Itt is csak azért mondom el magát a fokértéket, mert ha beszűkül, akkor tudjuk azt, hogy na, nem megy tovább, és nem tudom felhúzni az oknimat, ugye? Mert nem tudom felhúzni a hasamhoz a térdemet. Nagyon sokan mondják, hogy mert a nagy hasuk nem engedi, hát az puha az engedi. Jó, talpra tesszük a lábakat. Ami nagyon fontos, hogy tudjuk a térdeket távolítani egymástól, terpeszteni a belső csípőizmok, combizmok, rugalmassága és a csípőizület épsége, kis nadrághiba, igen, épsége az, ami biztosítja ezt a mozgást. Aztán a csípőben a terpesztésen kívül befelé forgatás is van, ugye, tudjuk beforgatni, ez egy teljesen laza csípőizület, és minden irányú mozgást tud. Jó, kinyújtjuk a lábakat, zárjuk össze. A terpesztnél nagyon fontos, hogy nem csak hajlított térd mellett, hanem nyújtott lábbal is tudjuk kivinni. Nagy hiba, ha kifordítjuk így a lábat, jó? Tehát nem így visszük terpesztbe, a térdünk mindig fölfelé néz, lábfejed is egy kicsit magunk felé húzzuk, és mintha a talpunkkal valamit így elsúrolnánk. Jó, tehát ezeket is gyakoroljuk, ezeket a mozgásokat. Jól van. Aztán mind a két térdet újra felhúzzuk, onnan mind a kettőt hashoz, és biciklizünk előre a levegőben.
Kezdhetjük a levegőben, aztán szobakerékpáron, és ha jó idő engedi, akkor kinn a szabadban. Jó, és talpra tesszük. Elfordulsz megint jobb oldalra, megint mindkét oldalon csináljuk meg a gyakorlatokat. Ja, mondtam az előbb, hogy egy hajlított feszes tartás alakul ki. Na most ennek ellensúlyozására, ugye ez, ha megy nagyon gyakran, a hajlítás, akkor nagyon gyakran nem megy az, hogy hátra ki tudja nyújtani. Az a hiba, hogy előre borul. Tartsuk meg a törzset, és csak az ágyékot nyújtjuk. Hashoz a térdet, hátra. Ha valakinek itt nagyon feszes a csípője, ez a hajlító izom, és nagyon gyenge a fenékizma, akkor nem tudja hátra nyújtani. Ezt egyszerre kell nyújtani a csípőizmot, és erősíteni a fenekünket, a farizmokat. Ez nem csak esztétikai kérdés, hanem bizony egészségügyi kérdés is. Jó, és letesszük. Aztán, ami nagyon fontos izom még, ugye kinyújtjuk a csípőizületünket, és próbáljuk meg a hajlított lábunkat megemelni a levegőbe. Nagyon gyakoribb, hogy így csináljuk előről, nem jó? Próbáljuk a csípőt kinyújtani, a csípő vonalában van a térdünk, és csak így emeljük, terpesztjük és letesszük. Az oldalsó fenékizom, az oldalsó combizom dolgozik, menjen ugyanez nyújtva, emeljük, nem visszük előre, csak itt oldalra, emeljük és letesszük. Legyen annyi erő abban az izomban, hogy megtartjuk a lábat vízszintes helyzetbe, és még innen tudjuk hátrahozni, ez is fenékgyakorlat, és egy nyújtó a csípőizület nyújtására. Jó, aztán hasra fordulunk. Hason fekve, szintén a farizmokat gyakoroltatjuk, összeszorítjuk a fenékizmot, azzal kezdjük, és lazítunk. Meg kell figyelni, hogy ugye csípő, ha egyik oldali csípő beteg, szinte teljesen ellapul a fenékizom, és nem tudjuk összeszorítani, egyik oldal szorul, a másikban pedig nincs erő. Mindkét térdet behajlítjuk, a sarkokat rá tudjuk tenni a fenekünkre, ha kellően hosszú a combizmunk. Ha rövid, és az elől, ahol az előbb mutattam, ugye, hogy kontraktúrás, feszes, akkor nem tudjuk annyira kinyújtani. Jó, derékszögben hajlított térd, visszafeszített lábfej mellett emelgetjük felváltva a térdeinket. Egyik, másik térdet emeljük. Meg kell tudni tartani ugye függőlegesben a lábszárat, mert ha elgurul, befelé mondjuk, akkor ugye nem dolgozik az oldalsó fenékizom. Emelges még egy picit. Jó? Lehet látni itt is, hogy ahogy emeli a hajni a lábát, ugye megfeszül a farizom. Jó? Kinyújtjuk a lábakat, ugyanez nyújtott lábbal. Itt kevesebb tartásra van szükség. De itt is ugyanúgy kell az erő, mert az egész lábsúlyát emeli a fenékizom. Jó. Oké. Akkor nyújtsuk meg egy picit a csípőt, üljél fel, légy szíves, nyújtott ülésbe. Jó. Felhúzzuk talpra a lábainkat. Próbáljuk szembefordítani egymással a két talpat, megfogjuk a bokát, saját magunknak tudjuk nyújtani ezt a belső combizmot, és ezt a távolítást tudjuk még egy kicsit fokozni azzal, ha rákönyökölünk a saját térdünkre belülről, és nyomjuk kifelé. Ugye, amikor pici babákat vizsgálnak az ortopédián, akkor a két kis térdük leér a földre. Na most ezt a mozgást el tudjuk veszíteni annyira, hogy ez a fokérték, ez nem ilyen szép nagy, hanem pár fokig süllyed. Jó. Aztán kinyújtjuk a lábakat, egy picit megnyújtjuk a hátsó combizmot is, előre hajlunk, megpróbáljuk elérni a nagy lábujjunkat, leszorított térdek mellett. Ezzel nem csak a hátsó combizmot, hanem egy picit a gerincünket is nyújtjuk, a hátizmokat, a derekunkban. Ahogy, és visszajössz, még egyet, nyújtunk. Jó, és vissza. Jó. Hátul támaszkodjál meg, néhány tértornát mutatunk, néhány térgyakorlatot. Ugye a térdizületünk, a lábszárunk és a combunk között foglal helyet. A térdizület egyik alkotója maga a térdkalács, ami szabadon mozog a térdizületünk felett. Egyes betegségeknél hozzátapad, ennek a térdkalácsnak az a funkció, hogy hajlításnál elkezd csúszni lefelé, nyújtásnál pedig elkezd csúszni felfelé. A combizom inát, ami lent tapad a sípcsontunkon, áthidalja, tehát azt megy át fölötte, nem engedi, hogy becsípődjön a térdizület közé, mert hiszen ez egy olyan kis izület, ahol be tudna csípődni. Ugye ez nem kis izület, ez a legnagyobb izület a testünkben a térdizületünk. Térdhajlítás van, térdnyújtás. Hajlított helyzetben van egy minimális kis forgás, rotáció, neked nincsen? A térdizületben. Ugye tudjuk egy kicsit a lábszárat forgatni, tudnánk, igen? Jó. Tehát maradjunk a hajlításnál, nyújtásnál, ez igazából csak statikai szempontból fontos. Jó.
Nagyon fontos, hogy egészségesek legyenek a combjaink, első és a hátsó combizom, de főleg az első a tér nyújtását biztosítja. Leszorítjuk a térhajlatot, megfeszítjük a combot, és így meg tudjuk emelni a lábat nyújtva egyiket, másikat. Jó, ugye lehet látni, hogy megfeszül a combizom, másikat emelgetjük. Ez a combizom, ez négyfejű. Ilyenkor mind a négyfej dolgozik. Leginkább sorvadásra hajlamos a négyfejű combizom belső fele, azt úgy tudjuk gyakoroltatni, hogy enyhén kifordítjuk egy olyan 45 fokban a lábat nyújtva, lábfejet magunk felé húzzuk, megfeszítjük a combizmot, és így emelgetjük picit a föld fölött, apró vonalkákat rajzolunk, vagy csak emelünk rajta 10-et, aztán emelünk a másik lábunkkal is. Jó. Következő térgyakorlat a talpra húzott lábunkkal, talpra, combot megtartjuk, és csak a lábszálat emeljük a levegőbe, megfeszítés vissza, másikat, tehát a térnyújtás, hajlítás, lehetünk a két tér közé egy labdát, összeszorítjuk azt a labdát, ezzel a belsőt is dolgoztatjuk, és közben nyújtogatjuk a lábunkat. Nyújtod, közben szorítsd az öklemet, labda helyett, még, aha, még egy kicsit. Jó, és le. Jó. Ennyit a térd és a csípőtornáról. Térjünk át most a kéztornára. Felülünk a zsámolyra az asztalhoz, vagy egy székre, mindig kényelmesen, annyira üljünk, olyan magasságban üljünk, hogy kényelmesen fel tudjuk tenni az alkarunkat az egészen az asztalra, és a kezünket. Utána pedig rátérünk még a bokatornára. Rátérünk a kéztornára. A csuklósérülések nagyon gyakori számmal fordulnak elő a rendelésünkön, de nem csak a csukló, hanem a kéztőcsontok, sőt gyakran a kéz középcsontok is sérülhetnek, és az ujjak. Ugye a csuklóizületünk az az alkarunk és a kéztőcsontunk között van. A kéztőcsontok után következnek a pici, hosszú csöves csontok, ezek a kéz középcsontok, és utána következnek az ujjaink. Minden ujjunkban 3 pici csöves csont van, kivéve ugye a hüvelyket, abban 2 van. A többiben pedig ugye 3. Az ujjainkban izületek foglalnak helyet, 3 izület van minden ujjunkban, itt most akkor a hüvelykujjban is 3 izület van. A kezünket mindig úgy állítjuk be a kéztornánál, hogy az alkar középtengelyébe álljon a középső ujjunk. Körülbelül úgy van. Jó. Az első gyakorlat, hogy bele tudjuk szorítani az alkart, a tenyeret és az ujjakat az asztalba, és lazítunk. Szorítsd, te csak csináld a gyakorlatot. Van néhány betegség, amikor ugye összehúzódik a tenyéri bőnye, a tenyéri ilyen inas lemez, ez a kontraktúrás lesz, és akkor nem tudja leszorítani, nem tudjuk kinyújtani az ujjakat. Jó. Az ujjaknak a nyitásával kezdünk, tudjuk szétnyitni az ujjakat és összezárni. Nagyon fontos, ugye, hogy szét tudjuk nyitni és össze tudjuk zárni, mert egy nagyobb labdát, vagy egy poharat, egy üveget nem tudunk megfogni, hogyha nem tudjuk kinyitni az ujjainkat. Maradjon terpezben. Jó. Emeljük meg a hüvelykujjunkat, letesszük, mutatót, le, középsőt, le, gyűrűst, le, kicsit le. Aki nagyon ügyes, mind az 5-öt meg tudja emelni úgy, hogy a tenyere lent marad, és le, emel, le, emel, le, emel, és le. Zárjuk össze az ujjainkat, és most csuklóból emeljük meg a kezünket. A csuklóban van egy kézhát felé hajlítás, aztán van egy tenyér felé, ezt majd később emeljük, és letesszük, emeljük, letesszük. Most simítsuk az asztalt, kis ujj felé csúsztatjuk a kezünket, aztán hüvelyk felé, kis ujj felé, hüvelyk felé, kis ujj, hüvelyk, még egyszer, kis ujj, hüvelyk, és megállunk. És olyan mozdulatot csinálunk, mint a karmolnánk, de lekarmolnánk a falat, és kinyújtjuk. Karmolunk, nyújtunk, karmolunk. Egyes betegségekben, amikor az ízületek megvastagszanak, és már nincsen ízületi rés, nincs hol megmozduljon az ízület, akkor ezek a mozdulatok elvesznek. Ez nagyon fontos, mert ugye a fogásnál minden ízületre és minden ujjunkra szükség van. Még egyszer. Jó, most próbáld teljes ökölbe behúzni, és kilökjük. Behúzzuk, kilökjük. Van olyan reumatikus bántalom, amiben az ökölzárás gyakorlása tilos, ez a reumatoid arthritis. Ott csak ezt a kis karmolós gyakorlatot gyakoroljuk. Még egyszer. Jó. Fordítsuk a kezünket kisujjszélre. Kezdjük a mozgást kisujjszélen csuklóból. Tudjuk a csuklót előre hajlítani, hátra hajlítani. Előre, hátra, előre, hátra, előre, hátra, középen megállunk. Tudjuk a csuklót felle mozgatni,
egy ilyen vágó mozdulat, most épp a hüvelykúj felé, de egy picit könnyékre támaszkodunk, akkor tudjuk kisúly és hüvelyk felé egyaránt mozgatni. Jó, és tudunk a csuklónkkal körözni. Ropog. Másik irányba is körzünk. Jó, most lemérjük, hogy mennyire mozog a csuklód. A két tenyered egymáshoz támasztod, úgy, hogy ne legyen rés a tenyérgyöknél. Ezt mindenki le tudja otthon is ellenőrizni, hogy az alkarját el tudja úgy távolítani egymástól, hogy a két tenyere és az ujjai sínezzék egymást. Lent van? Jó. És egy picit távolabb ülsz, és a két kézhátadat egymásnak fordítod, ugyanúgy az alkarod az asztal szélén van, és összenyomod a két kézhátad. Hogyha ezek a mozgások teljesek, akkor a csuklóízületünknek a hajlítása és a nyújtása is teljes. Jó, még egyszer, tenyeredet, ismételjük át, alkarod teljesen egymásra, hogy fekszik az asztalon, aztán a kézhátakat, és ismét az alkarod fekszik az asztalon. Jó. Lazításképpen egyet tudunk nyújtózni, kulcsolt ujjakkal, szorosan összeszorítjuk. Jó, és visszafordítjuk a kezünket kézhátra. Nagyon fontos a hüvelykujjunk. A hüvelykujjunk az, amit szembe tudunk fordítani a többi ujjunkkal. Ez a fogás alapja. Most próbáljuk meg a kisujj és a hüvelykujj hegyét összeérinteni úgy, hogy a kézhátunk lent maradjon az asztalon. És nyisd ki. Gyűrűs hüvelyk, nyisd ki. Középső, nyit. Mutató, nyit. A hüvelykujjunkat be tudjuk tenni a kisujjunk alapjához. Nyissuk ki. Gyűrűs, nyissuk ki. Középső, nyit. Mutató, nyit. Az ujjakat egy csoportba össze tudjuk zárni. Nyissuk ki. Csoportba zárni. Nyissuk ki. Csoportba, nyissuk ki. Be tudjuk az ujjakat hajlítani, úgyhogy csak az ujjakat hajlítjuk, a tenyerünk megmarad üresen. És ki tudjuk így nyújtani. Meg tudjuk nyújtva emelni az ujjainkat, mind a négyet, és le. Na megint csak kisököl, úgy hívjuk ezt a kis hajlítást. Nyújt, nyújtott emelés, le. Tudjuk az ujjakat teljesen hajlítani, be tudjuk szorítani, elrejtjük a körmöket, és nyújtjuk. Húzzuk be, és nyújtjuk. Húzzuk be, és nyújtjuk. Megemeljük csuklóból a kezünket, letesszük. Biztos jó, mert az előbb ellenőriztük a mozgást. Még egyet. Jó, és le. Néhány egyszerű eszköz segítségével tudjuk erősíteni a kezünket. Kis labda, próbáljuk markolászni a labdát, mintha tésztát gyúrnánk. Próbáljuk hajlítani az ujjainkat, erősítjük a fogásunkat. Jó. Aztán ugye legkevesebb dolgot így, inkább az ujjak végével fogunk, tehát bármihez nyúlunk, odébb akarjuk húzni az asztalt, azt nem marokra fogjuk, a tányérat nem marokra fogjuk, a villát, kanalat nem marokra fogjuk, hanem az ujjak végét használjuk jobban. Piciket is tudunk csípni abba, egész apró, és sót fel tudjuk venni. Azoknál a betegségeknél, ami nem baleseti vagy traumás eredetű, hanem idegrendszeri eredetű, nagyon sokféle ingert kell használni, például labdát, karikát, kislabdát, sümislabdát, hogy minél több inger érje a kezünket, hiszen innen kap információt majd az agy ahhoz, hogy vissza tudjon épülni a mozgás. Aztán tudjuk a kisujjal hüvelykkel, gyűrűs hüvelyk, középső hüvelyk, mutató, megint sorba, még. Jó, aztán vannak kis karikáim, egyik erősebb, ezt a gyöngét adom. Meg tudjuk markolni azt a karikát marokra, ennek vannak erősebb változata is ezeknek a karikáknak. Nem kell túl erőset, tudjuk azért összenyomni, ugye ez a marokfogás erősítésére, és az ujjak végének a szorítását gyakoroljuk ennek az erősítésére. Sokkal nehezebb, ugye? Igen. Jó, tehát az ujjak és a tenyér erősítését, arra ezeket a kis eszközöket használjuk. A csukló erősítésére nem használunk mást, mint egy fél literes üveget megtöltünk otthon vízzel. Az egészséges kezünket, a fájós kezünk van felül, az egészséges alul, a könyök az asztalon, az alkar alá tesszük, és elkezdjük emelgetni. A kézháti oldalon, az alkar kézháti oldalán lévő izmok dolgoznak, ők emelgetik ezt a kis súlyt. Aztán meg tudjuk erősíteni a másik oldali izmokat, kivesszük a kezünket, rátesszük a kezünkre, és így emelgetjük.
Aztán még számtalan eszköz van, amivel lehet a kezet tornáztatni, de én úgy gondolom, hogy otthoni körülmények között ez nagyon megfelelő. És akkor most rátérünk a bokatornára. A bokatornáztatás és a lábujjak tornáztatása nagyon fontos, mert a talpunkon van egy hosszanti és egy haránt boltozat, ami rugóként funkcionális. Ha valakinek nincs meg ez a boltozata, amit az izmok tartanak fent, akkor lesüllyed a talboltozat, hozzáér a járáskor a talajhoz, és nyomást gyakorol rá, és begyulladhatnak ezek a kis csontocskák, pici ízületek. Nagyon sok apró ízület van a talpunkban. Aztán vannak olyan betegségek, amikor gyulladás vagy sarokcsont kinövés van, ezt úgy hívjuk, hogy sarkantyú. Ilyenkor nyomásra érzékeny a sarok valamelyik területe, röntgennel meg lehet állapítani, hogy mi ez a szúró nyomásra érzékenység, valószínű, hogy sarkantyúja van, de számos más dologtól is fájhat a láb, a gerincből kisugárzó fájdalom is ide szolgálhat, aztán a pici ízületek is tönkre mehetnek, reumatikus betegségeknél nagyon gyakori, és ugye a leggyakoribb nálunk az, hogy valaki eltöri a bokáját, belboka vagy külbokatörés szenved. A bokánk egy bokavillából áll, ez a bokavilla a sípcsont vége, egyik vége, ez a belső boka, a szárkapott csont pedig a külső boka, ez egy bokavilla, és ebbe illeszkedik be az ugrócsont. Az ugrócsont alatt helyezkedik el a sarokcsont. Itt kettő ízületünk van. Az egyik ízületben van egy le-fel irányú mozgás, ez a felső ugróízület, az alsó ugróízületben pedig van egy beforgatás, kiforgatás. Fontos, hogy ne az egész lábunkból gyakoroljunk, jó, ezt a kibeforgatást, hanem tényleg csak a bokaízületünkből. Aztán nagyon fontos az ujjak mozgása, hogy tudjuk hajlítani az ujjainkat. Ha a talajra letesszük a lábunkat és állunk, akkor mi ezt észre sem vesszük, de az ujjaink kapaszkodnak a talajon. Akinek valamilyen oknál fogva traumás vagy érszüklet miatti amputáció miatt mondjuk a nagy ujját eltávolítják, sokkal nehezebben tud menni, mert nem kapaszkodik a talajon. Normál állásnál a talajon támaszkodik a hüvelykujjunk alapizülete, a kisujjunk alapizülete és a sarkunk. Akkor, ha van egy kis lúttalpunk, ugye, akkor egy picit bedől, és sokkal többet támaszkodik ugye fel a belső talpszél egy része, és szinte meg tud emelkedni a külső talpszél, és itt lehet látni, hogy akkor teljesen kidől a sarok. Ezt az ortopédián ugye vizsgálják, leállítják a gyerekeket, és akkor ha a sarok kifelé dől, akkor biztos, hogy lúttalpa van, mert beborul az egész talpboltozata. Na most ezeknek az izmoknak az erősítésére most egy kis bokatornát megmutatunk. Ha két talpat egymás mellé tesszük, megint elővesszük az egyszerű kis seprűnyelünket, és átmasszírozzuk a talpunkat ezzel a botocskával, a sarkunktól az ujjainkig. Kicsit gyengébben, aztán egy picit erősebben, felkészítjük a mozgatásra ezeket az izmokat. Jól esik, vérkeringés serkent. Jó, talp közepére helyezzük a botot, érintsük le a sarkakat, megemeljük a sarkat, leérintjük a lábujjat, folyamatosan csinál. Fontos, hogy olyan ülőalkalmatosságra üljünk, ahol körülbelül a csípőnk és a térgünk is derékszögben van, és a talpat le tudjuk tenni a földre. Túl alacsony vagy túl magas ülőket sem jó, mert akkor nem tudjuk tornáztatni a bokánkat. Jó, tegyük le a sarkat, érintsük le hozzá a lábujjakat is, most csinálunk egy talboltozatot, egy hosszanti boltozatot. Csak az ujjakat emeljük meg, érintsük le, emeljük fel, érint, emel, érint, emel, érint, emel, még egyszer, emel és ellazítunk. Csak az ujjak alá helyezzük a botot, sarkunk a földön. Kapaszkodjunk meg a boton az ujjakkal. Aki nagyon ügyes, fel is tudja venni a botot az ujjaival. Karmol, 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 még egyet. Karmol és lazítunk. Gördítsük előre jobb lábbal a botot, nyúljunk, utána kapjuk el, előre, vissza. Itt a felső ugróízületet mozgatjuk, az a lefeszítés, visszafeszítés. Jó, másik lábbal is, előre, vissza. Még. Mindig figyeljünk rá, hogy befelé ne forduljon el a láb, egyenesen feszítsük le, elment a bot. Egyenesen a talaj. Még egyet. Jó, eltesszük a botot, elővesszük a labdát. Most csak az egyik láb alatt mutatjuk meg, jó? Ez alatt, jó. Függőlegesen nyomjuk a földben lefelé a labdát, és lazítunk. Lenyomjuk, lazítunk.
Nem a testsúlyunkkal nyomjuk le a labdát, mert akkor nagyon könnyű lenne, csak rálépnék, hanem próbáljuk meg a lábunk erejéből lenyomni. Jó, most a labda fogja segíteni a gördítést. Lefeszítjük a lábfejet, szinte leérnek a lábujjak. Jó, most ezek az izmok nyúlnak, és a vádlink dolgozik. Hátra leérítjük a sarkat, most a lábfej emelők dolgoznak, és nyújtjuk a vádlit, nyújtjuk az achilleszt előre-hátra. Nagyon gyakori, hogy a boka ízületnek a mozgás beszűkülésével, vagy a beszűkülése, és az indokolja, hogy az achilles in rövid. Ugye az nem tud így legugolni, ahogy én gugolok, lenne a sarka is a földön. Jó, aztán körbe-körbe vezetjük, bokából a labdát, körbe-körbe. Figyeljünk rá, hogy a térdünk ne sokat mozduljon bele, de ugye az előbb mondtam, hogy van egy pici forgás a térdben, hát ilyenkor ez bejön. Másik irányba. Jó, megint előre lökjük a labdát, elkapjuk, előre-vissza. Ezek csak játékos gyakorlatok, de igen nagy erőt igényelnek a talpizmoktól. Jó, a két talpat letesszük a földre egymás mellé egy kicsit távolságra. Tegyünk egy labdát a térd közé, mert különben nem tudjuk kontrollálni a mozgásokat, főleg az oldalirányú mozgásokat, mert akkor biztos, hogy bemozdítjuk a térdet, így viszont a labdának ott kell maradnia. Mindkét lábat lábújra gördítjük. A lábújra azért mondtam, hogy lábújra, hogy nem a hegyére, mint a balerinák, hanem az alapizület sorra, mert hiszen ezen tudunk megállni. Sarokra gördítjük. Lábújra, sarokra. Ez a járásunk alapja. Amikor lépünk, sarokra lépünk, és lábújról rugaszkodunk el. Ezt nem is gondoljuk át, de ez így van, hogy amikor lelépünk a talajra, akkor sarokra és lábújról rugaszkodunk el. Ahhoz, hogy el tudjunk rugaszkodni, ahhoz, hogy lábújra tudjunk ugye állni, a vádlinknak kellő erősségűnek kell lenni. Lábújra, sarokra, jó, és megállunk. Ahhoz, hogy egy egyenetlen talajt ki tudjunk korrigálni, ahhoz külső-belső talpszélre tudjuk állítani a lábat. Ez a külső. Ugye azért tettem ide a labdát, hogy el ne menjen belső, külső-belső talpél, külső-belső. Ugye lehet látni, hogy Hajni csak bokából dolgozik, és a térdei maradnak, mert a térdek között van a labda. Külső-belső talpél. Jó, és megállunk. Jól van. Tudjuk az ujjainkat hajlítani, behajlítjuk, és lassan tudjuk a padlón előre húzni, hernyózni előre az ujjainkkal. Megint nagyon erősen dolgoznak ugye a talpon a hajlítók, és tudjuk visszafelé, behajlítjuk, és toljuk visszafelé. Nem könnyű gyakorlat. Jó, megint húzzad előre. Aztán toljad visszafelé. Jó, és megállunk. Jó. Állva folytatjuk a gyakorlást, mert álló helyzetben rajta terhelés. Ezek mind tehermentesített gyakorlatok voltak. Ha nagyon fáj az izület, a tehermentesített gyakorlatok végezhetők. Ha csak erősíteni akarunk, vagy csak megelőzni a problémát, akkor álló helyzetben is gyakorolhatunk, hiszen akkor tudjuk az izmokat még jobban dolgoztatni. Jó, akkor most terhelés alatt próbáljuk ki a bokánkat. Álljunk lábújra, aztán sarokra. Jó, én még a Hajni csinálja ezeket a gyakorlatokat, én közben elmondom, hogy keressünk egy kis támaszt. Ugye tornateremben bordásfal mellett dolgozunk, ott megfelelő magasságon kapaszkodunk. Akár egy polc, egy kis párkány, vagy egy asztal is segítséget nyújthat nekünk. A lábújra sarokra állásnál figyeljünk arra, hogy a váll, a csípő, a térd és a boka egymás fölött van. Tehát amikor sarokra állunk, akkor ugye nem toljuk ki a popsinkat, mert akkor már a csípőnk dolgozik, nem a bokánk. Vagy nem toljuk előre a hasunkat, hogyha lábújra állunk, jó? Tehát csak fölfelé és lefelé mozdulunk, jó? Mint a fejünk tetejéről fölnyomnánk valamit. Jó, és megállunk. Kemény vádli munka volt. Külső talpére állunk, és vissza talpra. A belső talpért azért nem gyakoroljuk, mert fokozza a lúttalpat, azt amúgy is többen gyakorolják, úgyhogy csak a külső talpért. Itt is vigyázzunk arra, hogy a térdek nem mennek szét, csak bokából. Jó. Talpra. Lábújra emelkedünk, lábújon tipegünk pár lépést előre, aztán sarkon tipegünk hátra. Itt is figyelünk az egyenes testtartásra, lábújon előre, sarkon hátra, lábújon előre, és sarkon hátra. Még egyszer, lábújon előre, és sarkon hátra tipegünk. Maradjál itt hátul. Jó?
Egy pici terpezben állunk, és megpróbálunk legugolni. Aki tud, lent hagyja a sarkát, legugolunk a földre, és vissza felállunk. Legugolunk, és felállunk. Legugolunk, felállunk még egyszer, legugolunk, és felállunk. Jó, ahhoz, hogy le tudjunk ugolni így, hogy lent maradjon a sarkunk, kellő hosszúnak kell lenni az achillesznek, megtámaszkodunk, és egy picit megnyújtjuk az achilleszt, jobb lábadat előre teszed, a balt hátra, a sarkat leszorítjuk a földre, a jobb térdet elkezdjük lassan hajlítani egyenes test mellett, és próbáljuk ott hagyni, és akkor végig húzódik az ín a lábunkba, sőt nem csak az ín, hanem az izom is. Figyeljünk arra, hogy oldalra ne billenjünk ki, jó, és cserélünk most a másikat. Hátra tesszük és nyújtjuk. Ugye az izmoknak nem csak erő kell, hanem kell rugalmasság is, mert sokkal kevésbé sérülékenyek, ha erősek és rugalmasak az izmaink. Még egyszer nyújtsd meg. Jó, egyenesen előre. Jó, másikat. Ez az egyszerűbb nyújtás, mert van még egy nyújtás az achillesznek. Jó, hajoljál le, keresd meg a lábad ujját, és húzd magad felé nyújtott tér mellett. Ugye van, aki nem tud odáig lehajolni, és akkor már nem tudja nyújtani, de ha a tér nyújtva, és húzzuk a lábfejet fölfelé, akkor ugyanúgy nyújtjuk az achilleszt, másikkal is csináld meg. Jó, és megállunk. Nagyon jó gyakorlás az, hogyha valaki szabadban sétál, göröngyös talajon, vagy lábujjon sétál, egy kicsit sarkon sétál, vagy a kerékpározás közben nem teri talpal, hanem mondjuk lábujjal nyomja a kerékpárt, a talpizmokat és a vádlizmait is erősíti. A gyakorlatok közben nagyon fontos a szabad levegő. Ha nincs szabad levegő, akkor nyissunk ablakot, a kellő szellős ruházat, lehetőleg vékonyan öltözzünk, mert a tornával mindig hőt termelünk, ezért nálunk a tornateremben mindig meleg van, úgyhogy biztos, hogy ha kellően megmozgatják magukat, akkor nem fognak fázni. Kedves egészségére mindenkinek a tornát! Mai adásunk is újra nézhető lesz jövő héttől az interneten, megtalálják honlapunkon www.lentitv.hu, de érdemes ránk keresni a Facebook oldalon, illetve a YouTube csatornán is. Jövő hétre is friss adással készülünk, várjuk Önöket szerdán a képernyők elé este 7 órától. Én mára köszönöm megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét kívánok munkatársaim nevében is. Viszontlátásra!